Sziasztok! Első ások, itt az Ármányos Sárkányos harmadik meséje. Lánci bácsi és az állatok nyelve, és rögtön az elején egy ilyen szép madaras kép. Oké. Lánci bácsi és az állatok nyelve. Nyáron, ebéd után Lánci bácsi szeretett kint üldögélni a lócán, a ház oldalában, a nagy diófa árnyékában. Mellette egy kis asztalon hűtött limonádé volt egy tálcán. A kancsó teteje és a poharak gondosan letakarva kis tányérral, hogy az ital édes illatától elcsábult méhecskék bele ne pottyanjanak. Jófi óvatosan kinyitotta a kis kerti kaput, majd lopakodva elindult a szundikáló Lánci bácsi felé. Szerette volna meglepni a szunyókáló öreget. Még a lélegzetét is visszafojtotta nagy igyekezetében. Már majdnem mögé ért, amikor az megszólalt. Gyere csak ide mellém, Jofi barátom, hadd köszöntselek. Honnan tudtad, hogy itt vagyok? Kérdezte meglepve a kisfiú. Csalódott volt, hiszen igazán csendesen jött, és azt hitte, hogy ma sikerrel járhat. Csubi kutyám szólt, hogy jössz, meg aztán az a kis veréb is a diófa ágán, az is mondta. Jofi gyanakodva nézett a mosolygó öregemberre. De az állatok nem is tudnak beszélni. Hogyan mondhatták volna el, hogy jövök? Dehogy nem tudnak, csak érteni kell a beszédüket. És te érted? Persze, hogy értem. Meg lehet azt tanulni, csak figyelni kell őket és barátkozni velük. Na gyere, így áll egy pohár limonádét. Jofi megköszönte a pohár hűsítő italt, leült a lócára, Lánci bácsi mellé, aztán kérlelni kezdte. Taníts meg engem is az állatok beszédére. Lánci bácsi könnyen beleegyezett a dologba, végsimított fehér szakállán, aztán magyarázni kezdte. Minden állat beszélget valami ilyen módon a társaival. A kismadár másképp csiripel, ha a társát hívja, és másképp, ha veszélyeselkedik a fészekre. A ti kutyátok is jelzi, ha éhes, vagy ha játszani akar, de másképp ugat, ha idegen jön a ház felé. A legtöbb állatnak látszik a testtartásán, a hangján, hogy mit akar mondani. Ha ezt jól megfigyeled, megérted őket. Persze, néha azért összetudám kavarodni minden. Tudod, hogy a kutya meg a macska miért nem tudnak összebarátkozni? Mert félreértik egymást. Mit csinál a kutya, ha barátkozni akar? Csóválja a farkát, vágta rá Jofi. Úgy van. Itt van egy kép, ugye, a kutya macska. És a macska mikor csóválja a farkát? Azt nem tudom. Amikor feszült, ideges, támadni akar. Szegény Csubi kutyám menne barátkozni, pörgeti a farkát, mint a motolla. Gizi néni macskája meg azt hiszi, hogy támadni akar, mert számára a farok lengetése ezt jelenti. És fordítva. A cicák úgy köszönnek egymásnak, hogy felemelik a farkukat. Ez náluk a barátságos köszönés jele, a kutyáknál meg pont fordítva ez a feszült figyelem, akár a támadás előtti pillanat jelzése. Így hát megint félreértik egymást. De Csubi jó barátságban van a círmossal. Igen, mert ők kölyök koruk óta ismerik egymást, és megtanulták egymás nyelvét. Csubi kutyám ezért megérti círmos macskánkat. Sajnos azonban Gizi néni macskája nem tanulta meg a kutya nyelvet, így aztán kész az ellenségeskedés. Akkor, ha én is megfigyelem az állatokat, akkor érteni fogom őket? Úgy bizony, ennyi a titka az állatok beszédének. Ebben a pillanatban egy kis veréb szállt Lánci bácsi vállára. Röviden belecsipogott a fülébe, majd visszaszállt a diófára. Jófi elkerekedett szemekkel nézte, mi történik. Lánci bácsi felállt, és megsimogatta a kisfiú fejét. Hajaj, jön haza Márta néni, már a sarkon jár. Itt az ideje, hogy neki fogjak a mosogatásnak. Megkért még reggel, hogy ebéd után tegyem meg, ha most elkezdem, még gyorsan végezhetek. Bejössz segíteni? De Lánci bácsi, kiáltott Jofi a ház felé ballagó öreg után. Ezt a verém mondta neked? De hát hogyan? Láttam, hogy beszélt veled. Nem csak a farkát billegtette, és nem is csak azért csiripelt, mert a párját hívta. Hogy tudta neked elmondani, hogy jön Márti néni? És te hogyan értetted meg?
Lánci bácsi nem válaszolt. Kinyitotta a ház ajtaját, onnan intett a fiúnak, hogy jöjjön a konyhába mosogatni. Jofi idős barátja után futott, de magában újra elhatározta, hogy addig nem nyugszik, amíg ezt is ki nem deríti, és ő is meg nem tanulja, hogyan kell az állatokkal beszélni. Itt a vége, fuss el vére, Árványos Sárkányos. Sziasztok!